napra! Hegedűs István vagyok, a Dualszék Kft. Műszaki igazgatója. Cégünk vizes, nedves salitromos épületek utólagos szigetelésével foglalkozik. Előző filmünkben bemutattuk önöknek, hogyan működik a falfűrészes, vagy más néven résvágásos technológia, melynek során a falat egy speciális géppel átvágjuk, és a keletkezett résbe szigetelőlemezt helyezünk. Engedjék meg, hogy most bemutassam a szigetelés egy másik formáját, az injektálásos szigetelést injektáló krémmel. Kezdjük el a kísérletet, hiszen ez egy kis idő kell. Két téglát fogunk a kísérlethez használni. Az egyik tégla, ez nem injektált, tehát ez bármikor, bárhol beszerezhető. A másik téglánk viszont injektál. A falban ilyen furatokat készítünk a padlósík fölött. Ezeket a furatokat injektáló krémmel feltöltjük. Az injektáló krém elterül, és majd a kísérlet végén meglátjuk, milyen eredményt hoz. Mikor alkalmazzuk az injektálásos szigetelést? Abban az esetben, hogyha más technológiára már nincs lehetőségünk. Nem lehet falfűrészeléses technológiával szigetelni akkor, hogyha a falban nincs fogaazonosság. Tehát nem tudjuk átvágni a falat, mert kívülről terméskő van, belülről falazott tégla. Szintén nem tudjuk átvágni a falat akkor, ha a szomszéddal közös fal van, nagyon sok ikerháznál fordul ez elő, illetve hogyha nem kerül kibontásra az ajzat, és nem tudjuk kellő magasságban átvágni a falat. Ebben az esetben injektáló krémmel injektálunk. Mi az előnye az injektáló krémeknek? Az injektáló krémek ilyen monoporcióban kerülnek forgalomba, ezeket használjuk föl a szigetelés során. Az injektáló krém az injektáló folyadékkal ellentétben nem tud elfolyni a falban, tehát üregekben, repedésekben nem tud elfolyni, hanem egyenletesen elterül, és ezáltal 100%-os biztonsággal megoldja a falnak a szigetelését. Nagyon fontos, hogy ennél a szigetelési eljárásnál, mivel nagyon rövid idő alatt elkészül, egy átlagos családi házat egy nap alatt le tudunk injektálni. Nem kell az otthonából kiköltöznie, nagyon kevés kosszal, felfordulással jár. A továbbiakban nézzük meg a kísérletnek az eredményét. Tehát kezdjük azzal a téglával, amelyik nem lett injektálva. Ide leteszem, és most nézzük meg azt, amelyik injektálva lett, és talán egymás mellé teszem őket. A képen jól látható, hogy az az anyag, amelyik nem lett injektálva, már a vízsík fölé is felmerülösödött, amelyik viszont le lett injektálva, annak meg sem kottyan a víz. Tehát gyakorlatilag azt mondhatom, hogy egy injektált falazat akár vízben is állhat, akkor sem károsodik. Köszönöm a figyelmüket, a továbbiakban megkérem önöket, hogy tekintsék meg ennek a részletes kivitelezését a videó folytatásában.